Hát kedves hölgyek, urak, fiúk, lányok, én Heinz Gábor vagyok, és az akusztikus gitár setupomról szeretnék mutogatni nektek néhány dolgot. Hát igen, én nagyon-nagyon nagy gonddal válogattam össze ezeket a dolgokat, igazából megvolt az a koncepció, amit szerettem volna hallani. Négy nagyon-nagyon fontos összetevő van a véleményem szerint, ami nagyon-nagyon fontos az akusztikus gitár szanthoz, vagyis a jó szanthoz. Az egyik az erősítő, a kábel, a gitár és a pengető. Ez a négy dolog, amit most szeretnétek megmutatni. Én a Schertler Deluxe erősítőt választottam. Egyetlen indok volt, hogy ez az erősítő, ami igazán minden kritériumnak megfelelt. Egyrészt pici, könnyű, három nagyon-nagyon jó független csatorna van egyébként, ami nagyon-nagyon fontos, hogy hihetetlenül részletgazdag, nagyon-nagyon dinamikus és hihetetlenül gyors a hang, ami főleg egyébként az új játéknál jön ki. Szóval ez az erősítő az, ami talán az egyik legrészletgazdagabb, amiket hallottam eddig. Nagyon-nagyon fontos, amikor az embernek van egy jó erősítő és egy jó gitárja, hogy egy olyan kábele legyen összekötve, ami azt a jelet át is viszi. Én mindenképpen a Laboga kábelt javasolnám, ez egy irányított kábel, ami hihetetlenül dinamikus és hihetetlen átvitele van. Én azt gondolom, hogy ezek azok az irányított kábelek, ahol be van jelölve a kábelen a jelnek az iránya. Egyébként, hogyha ezt fordítva köti be az ember, vagy fordítva dugja le, akkor sincs nagyon nagy dráma, akkor gyakorlatilag egy hagyományos kábel jelszintjét és minőségét tudja hozni, de ha megfelelően van bekötve, akkor viszont hihetetlen átvitelt tud eredményezni. És hát a gitárom, amiről mindenképpen beszélnem kell, ez egy új szerzemény, egy új szerelem. Egy furcs gitárról van szó, ez egy custom modell. Koa, hát és káva, nagyon-nagyon-nagyon szép fa, illetve egy adirondak fenyő tető, mahagóni nyak, és ez az áttört fej sem lényegtelen. Nem véletlenül a húrtörésnél nagyon-nagyon fontos szerepe van. Sokkal nagyobb ívben vannak megtörve a húrok, ezért ez a húrfeszítésnél nagyon-nagyon fontos, és ez is a dinamikában nagyon nagy szerepet játszik. Ez a gitár egyébként sok mindenre nagyon-nagyon alkalmas. Én főleg az újjal való játéknál preferálom, amiben egyébként nagyon-nagyon kijön az ő sajátossága. Szerintem nagyon szépen szól. Illetve a pengető nagyon-nagyon sok múlik. Én végén pengetőket használok általában, ez az 1 mm-es verzió, ami egyébként kísérletre is nagyon jó szól, és egyébként szólózásra is. Hogyha éppen egy ilyen telibe kísérés történik, akkor általában egy vékony pengetőt szoktam használni. Hát ez nem is tudom, ez hanyos ez a pengető. 0,5-ös. Általában itt a hangjuk és a láb közötti hely az, ahol én szoktam kísérni. Nagyon-nagyon-nagyon fontos az, hogy egy ilyen jellegű gitárnál már nagyon-nagyon sokban változik a szand.